Az Úr az én kősziklám, és váram, és szabadítom. Isten az én erősségem, ő benne bízom én. Az Úr beszéde tiszta, pajzső mindenkinek, aki ő benne bízik. Mert kicsoda Isten az Úron kívül? Kicsoda kőszikla a mi Istenünkön kívül? Szükségemben az Urat hívtam, s az én Istenemhez kiáltottam, s meghallgatta lakóhelyéről szavamat, s kiáltásom eljutott fülébe. Isten az én erős kőváram, ne félj hát, és ne rettegj, mert az Úr a te Istened veled van mindenütt, amerre jársz. Csak légy bátor és erős, indulj el ezen az úton. Elég volt a játszadozásból, légy bátor, mert az Úr veled van. Döntsd el, kinek a szolgálata alatt akarsz szolgálni. 2 királyság, válasz, a földi, ami a testi vágyat táplálja, vagy a mennyei, ami a szellemedet táplálja. Mész az örök kárhozatra, vagy az örök életre. Hatalmas és jóságos király, ami Urunk Jézus Krisztus, értékes és szent vérével megmosott téged, szárnya alá helyezett téged, és megoltalmaz téged a veszély idején. Felfoghatatlan és elmondhatatlan, ami Urunk Jézus Krisztus szeretete. Jézus szeret téged. Szeret téged Jézus.